Sziasztok! Én Dorka vagyok, és informatikát tanulok. Szigetvári Zoltán informatikus vagyok. A mai napon a Pythonról fogunk beszélgetni. Ennek az apropója, hogy Dorka elvégezte ugyanazt a tanfolyamot, amit én. Szeretném fölhívni a figyelmet, hogy Dorka ránézése is látszik, középiskolás. Így van. Ott meg egy egyetemnek a logója látható az oklevélen. Úgy gondolom, hogy ez eltöltheti némi büszkeséggel. Így van. Úgyhogy engem is nagy boldogsággal tölt el az, hogy végre sikerült befejezni ezt a kurzust. Úgyhogy tényleg csak ajánlani tudom. Hát ez nem kurzus volt, ez specialization volt. Sok-sok kurzussal. Így van, igaz. De most szerintem inkább a Pythonról beszélgessünk. Legyen az a formája, hogy én kérdezlek téged. Rendben. Miért gondolod azt, hogy a Python egy jó programozási nyelv? A Python alapvetően egy olyan programozási nyelv, ami a fejlesztés gyorsaságát helyezi előtérbe mindennel szemben. Ez azt jelenti, hogy minél egyszerűbb szintaktikával, minél könnyebben megírható programokat segít fejleszteni, de ezáltal háttérbe szorítja például magát a lefutási időt. Ez azt jelenti, hogy például lehet, hogy sikerül valamit sokkal egyszerűbben megoldani Pythonban, viszont lehet, hogy sokkal több ideig tart, ha lefut, mint mondjuk a C#-ban készítette volna el az ember. Így van. Ez a különbség akár 100-szoros is lehet. Mindig fontos szempont az, hogy mennyi idő alatt fut le a program? Alapvetően nem mindig, ez programfüggő, és ez attól is függ, hogy milyen feladatra találjuk ki a programot. Mert lehet, hogy írunk egy olyan fajta kódot, aminek tök egyszerű feladatot kell ellátnia, azért meg felesleges órákon át, vagy oldalakon keresztül mondjuk C#-ban dolgozni, hogyha Pythonnal 5 sorba megoldható, és annyi a különbség, hogy az egyik 5 másodperc alatt fut le, a másik meg mondjuk 5 tized másodperc alatt fut le. Tök jó. Miért kezdtél el Python tanulni? Alapvetően én azért kezdtem el Python tanulni, mert a mi iskolánkban a Python az első olyan programozási nyelv, amivel foglalkozunk. Az én tanévem végén egy ágazati alapvizsgán kell részt venni, ahol a Python ismerete alapvető követelmény. Magyarul inkább megtanultad online, mint az iskolába végigülni az órákat. Így van. Szerintem, ez már most az én felfogásom, sokkal érdemesebb az, ha úgy ülsz be órára, hogy van már egy kis tapasztalatod a témában, hogy egyfajta előnnyel indulsz a többiekkel szemben, hogy te már hallottál bizonyos dolgokat, így igazából az órai tananyag neked csak ismétlés lesz. Írtál már Pythonos programot? Hát írtam, igen, hát a specializáció keretein belül is, meg úgy alapvetően kisebb feladatokra alkalmazható programokat már készítettem, én magam is. Ügyes. Köszönöm szépen! Alapvetően, mivel említetted, hogy te magad is Pythonban szoktál programozni, te milyen programokat készítesz? Én alapvetően kétféle programot szoktam készíteni. Az egyik garnitúra az arról szól, hogy fogom magam, és a saját üzemeltetési feladataimat egyszerűsítem le. Az egyik ügyfelemnél például rendszeresen lefuttatok minden gépen egy kis Python programot bekapcsoláskor, te szoktad telepíteni, ami összesen annyit csinál, hogy a gépnek az alapvető adatait, illetve az ügyviteli rendszernek néhány alapbeállítását kigyűjti egy fájlba, és hogyha valami nem stimmel, akkor elég azt a fájlt ellenőrizni, nem kell végigmenni a gépeken. Van olyan ügyfelem, ahol a gépek bekapcsolásakor egy olyan program fut le, ami minden esetben bekapcsolja a numlockot. Valamiért nekik ez nagyon fontos. Nem feladatom minősíteni vagy végig gondolni. Ezt kérték, ezt kapják. Így van. A másik típus feladat az, amikor a kedves ügyfél kap egy árlistát az ő beszállítójától, és az adott ügyviteli rendszer input formátumára kell azt átalakítanom. Ez alap esetben egy egyszerű szövegátalakítás, a gyakorlatban ez ennél egy kicsikét szofisztikáltabb szokott lenni, tehát
általában ellenőrizni kell azt, hogy helyesek-e az árak, tehát például az eladási ár nem alacsonyabb, mint a beszerzési ár. Van-e egyáltalán ár? Az adott terméknek van-e raktárkészlete a beszállítónál? Meg 77 ilyen szempont. Tehát úgy az ügyfél ideje, hogy Zoli, kéne egy árlista átalakítás, itt az eredeti, ez a formátum, mindig ugyanaz a formátum, tehát ez viszonylag egyszerű, és a vége az, hogy maga az árlista egyik formátumból a másikba az ennyi, és a többi szempont ennyi. Igen. És a Pythont azért kezdted el tanulni, mert? Azért, mert régebben Pascalba programoztam. Annak idején, amikor én voltam ennyi idős, akkor még azt tanították. Igen. És nagyon kedves, aranyos, készhez álló kis programozási nyelv volt. Azonban kezdett az az érzésem lenni, hogy kezd elavulni. Ugye eredetileg Turbo Pascalt használtam, ennek az ára a mai napig jelentős, tehát ilyen kisebb projektekhez nem rentábilis, erre Free Pascalt használtam, annak pedig a CSV kezelése, hát szabad ilyet mondani, hogy kritikán aluli? Igen. Tehát igazából az a CSV kezelő modul, amit én használtam, az Pascalban sokkal lassabban, tehát fél óra, egy óra alatt futott le, ami Pythonba így, és már be is olvasta. Igen. Kicsit meglepődtem, szerintem vagy én használtam rosszul a modult, vagy az a modul nem volt igazán praktikus, de megtanultam a Pythont, ugye ugyanolyan oklevelem van, mint Dorkának, és az első meglepetés akkor ért, amikor egy Pascal programot Pythonba kellett átírnom, és azt tapasztaltam, hogy kétoldalas, kinyomtatva kétoldalas Pascal program, 5 sor. Itt azért látható az, hogy nagyon nagy a különbség a program terjedelmek között, ami ilyen kisebb programoknál nagyon jót tesz a programozási időnek, mert nem kell külön időt arra fordítani, hogy én most deklaráljam a változókat, deklarálják azok magukat. Így van. És egy pillantással áttekinthető a program, ami ugye egy két kinyomtatott oldalas programnál már némi gondolkodást is igényel. Ennek megvan a hátránya is, majd a videó után mutatok neked egy példát, hogy mondd meg, hogy Igen. igazából ott mi nem volt jó. A laza változókezelés miatt előfordulnak érdekességek azért a Pascalba. Tehát a laza változó típus kezelés miatt azért a Pythonban előfordulnak nagyon érdekes esetek, de ezek odafigyeléssel nagyon jól kezelhetők, odafigyelés nélkül meg az ember ne programozzon, azt hiszem ebbe egyetérthetünk. Így van. A Pythonnak az, hogy ennyire dinamikusan kezelhető, hogy tényleg ennyi mindent megenged, ez hihetetlen nagy előnye, de egyben egy nagyon nagy hátránya is, mert hogyha tényleg az ember nem figyel oda, akkor elveszhet abban, hogy éppen mit ír felül, vagy hogy jaj, éppen ez nem az a formátum, mint amire szerettem volna, hogy Pontosan. legyen. De azt hiszem, hogy zárhatjuk azokkal a gondolatokkal ezt a videót, hogy egy nagyon praktikus programnyelv, Így van. és akár egészen komoly programokat lehet belőle írni. Például a Home Assistant egy ilyen program vagy programcsomag, Igen, hát inkább egy programcsomag. inkább programcsomag, amit Pythonba írtak, és egészen praktikus, jól használható. Nem jelentkeznek azok a hátrányai, hogy lassan fut, meg ilyesmi. Így van. Köszönjük a figyelmeteket, sziasztok! Sziasztok!